Szia! Ez a szerdai szösszenetek második része, és ebben a videóban egy helyesírási témát hozok neked, egy kis apró szösszenetet, amit nagyon jól fogsz tudni alkalmazni a felvételin, mert ugye tudjuk, hogy a felvételin a helyesírás az minden évben szerepel, és elég sok pontot ér, 5-6 pontot lehet vele szerezni, úgyhogy érdemes erre nagyon klasszul felkészülni. Na nézzük is akkor, hogy miről lesz most szó. A valvel-vávé ragok lesznek ma a középpontban. Ezeknek a toldalékoknak a vége teljesen hasonul a szó utolsó mással hangzójához. Direkt rövidítettem, használj te is rövidítést a jegyzeteidben, hogy gyorsabban tudjál haladni, tehát az MSH az a mással hangzó, az MGH pedig a magánhangzó. Csoportba rendeztem a szavakat. Az első csoportba tartoznak azok a családneveink, amelyeket a hagyomány elve szerint írunk. Babics, Móricz, Kossuth, Madács. Ha megfigyeled, ezeknél a családneveknél megőriztük a régi betűkapcsolatokat, ahol 2 betű jelöl egy hangot. Babics, TS, ugye az a C hang, Móricz, CZ a C, Kossuth, TH a T hang, Madács, CH a C hang. Ezeknél a neveknél a hasonlulás úgy történik meg, hogy mindig az utolsó kiejtett hanghoz hasonul a V. Tehát Babics, csal, Móricz, cal, Kossuth, tal, Madács, csal. És ugyan nem családnév, de ugyanez szerint, a logika szerint írjuk azokat a neveket, amelyekben X van, tehát Félix, Szel, ugye itt az S az utolsó kiejtett hang, ezért Szel lesz a toldalék. A második csoportba tartoznak azok a szavak, ahol a szó egy mással hangzóra végződik. Ilyenkor megkettőzzük ezeket a mással hangzókat. Kodállyal, széppé, Szabolccsal, fáradtá, jókedvel, gyöngyel, egyé. Arra figyelj, hogy a Kodály, Szabolcs, Gyöngy esetében az Y-os, a C és a G csak egymással hangzónak számít, attól, hogy kétjegyű, ezt ne felejtsd el. És akkor jöhet a harmadik csoport, hogyha a szó hosszú, kettőzött mással hangzóra végződik. Nézzük meg akkor, mi történik. Ketté kell választani a szavakat, vannak a tulajdonnevek és a köznevek. Látod, hogy más lesz a toldalékolás. A tulajdonneveknél kötőjellel kapcsoljuk a szóhoz a hasonló toldalékot, míg a közneveknél egyszerűsítünk, tehát nem kell kötőjel. Bükkel, Vassal, Ivettel, Mariannal, ezek a tulajdonnevek, és a közneveknél Tollal, Sakkal, Cseppel. Érdekelne, hogy mit gondolsz arról, hogy ott az alsó sorban a Vassal, Pappal ez a két név jól van-e írva? Gondolkozz egy picit rajta. Jól van írva, biztosan kitaláltad. Akkor, hogyha ezek a tulajdonnevek egy mással hangzóra végződnek, vagyis a Vas és a Pap az csak egy S-sel, illetve egy P-vel van írva, ezeknél a tulajdonneveknél, akkor így kell írnunk őket, tehát akkor nem kell a kötőjel. És a negyedik csoport a rövidítések, számok esetében is, ugyanúgy, mint a családneveknél, a régi családneveknél, a kiejtett hanghoz hasonul a toldalék. Százalék, ugye ez a kiejtett szó, kal, centiméterrel, hattal, kilogramm, mal. Tehát itt ennyi a tudnivaló. És akkor már gyorsan le is ellenőrizheted, hogy mit sikerült megjegyezned abból, amit az előbb átbeszéltünk, vagy láttál. Az egyik évben így kérték számon ezt a témakört. Aláhúzással jelöld meg, hogy az egyes sorokban melyik írásmód a helyes. Most kapsz erre 3 másodpercet, hogy átgondold, és utána mondom a jó megoldásokat. Biztosan átfutottad már a szavakat, mondom is. Az elsőnél a Szabolccsal a középső a jó megoldás. Azt még azért elmondom neked, hogy ott a jobb oldali, a csécsé, tehát a harmadik alak, ez összetett szavaknál valóban így van, hogy egymás mellé kerül a két
mással hangzó, tehát nem vonjuk össze, nem alkalmazzuk az egyszerűsítés elvét, tehát a jegygyűrű vagy a kulcsomó esetén ott tényleg csécsét vagy gyégyét írunk egymás mellé. De itt a középső volt a jó. Babicsal, itt a harmadik megoldása jó, Kodályjal a második, a középső, százalékkal. Ugye megint a második a középső, és a Beatrix-szal pedig az első. Remélem, hogy sikerült megoldanod hibátlanul. Örülök, hogy velem tartottál. Még több hasznos anyagot találsz a honlapomon és a Facebook oldalamon, a leírásban lévő linkeken. Szép hetet, találkozunk jövő héten. Szia!